Láttam, hogy az Alföldön vagytok, de pontosan hol? Kecskemét és Budapest között félúton az ország földrajzi közepén Pusztavacson. A szomszéd település mindössze 3 km, Dánszent Miklós. És itt mit lehet csinálni? Számos dolog és program lehetőség van nálunk, de a környékünkön is. Itt a Fecskefészekház teraszán egy 5 személyes jacuzzi vár rátok, amit korlátlanul tudtok használni, valamint a teraszon egy nagy kertmozi, mobilgrill, bográcsozóhely és grillező is vár benneteket. Ezen kívül az udvarán egy kültéri medence, és egy szaunaház is a ti kényelmeteket szolgálja. Itt a háztól 10 percre számos olyan lehetőséget találtok, amivel aktívan eltölthetitek a barátokkal, a barátnőkkel, vagy éppen a családdal az időtöket. Megtalálható itt a Richter Autó Safari Park, magánállatkert, kisebb pónifarmok, quadpálya, lőtér, paintballpályák, airsoft pályák, motoros pálya, rally és versenyautópálya is rátok vár. Várunk benneteket itt, az ország földrajzi közepén, a Héthatár Wellness vendégházak birtokán.